Sziasztok, mozogni vágyok. A mai edzés egy alap, de nagyon hatékony edzés lesz. Kezd is egy kis szögdeléssel, hogy felmenjen a pulzusod, és egy kicsit belelazulj a mai gyakorlatokba. Mindent körülbelül 1 percig fogunk végezni, hogyha bárhol elakadsz, akkor nyugodtan állítsd meg a videót, nézd újra a gyakorlatot, hogyha bonyolult így első látásra. Ha valami jól esik, azt nyugodtan végezd hosszabb ideig. A cél az, hogy jól érezd magad, és felfrissült legyél az edzés végén. Úgyhogy most csak szögdelj egy picit, és nem sokára kezdünk is. Jó, az első gyakorlat az a karkörzés lesz. Nyugodtan állj meg egy stabil helyzetben, nyújtsd ki a karokat, legyen feszes a kar, és nagy-nagy körzéseket csinálj hátra, így dolgoztatod meg a vállizületet, kicsit beolajozod a válladat, próbáld kifele forgatni a tenyereket, és hogy emeled a karjaidat, figyeld a derekadat, azt próbáld stabilan tartani, és inkább a hát felső részét hajlítsd hátra. Aztán kezdj el körözni a másik irányba, hogyha eddig még nem tetted meg. Jó, adjunk hozzá egy válcsavarást, tedd ki oldalra a karokat, és kezd el a válladból forgatni a karjaidat. És közben oldalra nyújtóz, hogyha jól esik, állhatsz nagyobb terpezbe, és viheted magaddal a törzsedet is, illetve a fejedet is ráhajthatod, mindig amelyik karodat csavarod. Ezt úgy szoktam mondani, mint hogyha egy törölköző csavarás lenne. Jó, aztán jön egy kis karlendítés, hagyd a karokat lazán lógni, majd törzsből, csípőből kezdj el mozogni, és hagyd, hogy a karok szép lassan felvegyék a lendületet, megmozduljanak, és próbálni a 8-as figurába forgatni a karokat. Azt is szoktam mondani, egy kicsit olyan, mint hogyha lecsapnál egy legyet így lendületből, de próbáld nem így izommunkából tenni, hanem tényleg csak hagyd, hogy a karok így lazán beinduljanak azzal, hogy a csípődet mozgatod. Mindkét karral dolgozz, hogyha még nem cseréltél oldalt, cserélj oldalt. Lassan kezd a mozdulatot, és fokozatosan vidd bele a lendületet, adj hozzá sebességet. Ja, a következőt azt úgy hívjuk, hogy karspirál, úgy hívom, hogy karspirál. Karokat fogod csavargatni, úgyhogy a vállad lesz a forgástengely, és a tenyér végig felfele nézzen. Ez egy kicsit bonyolultan hangzik egyébként, de hagyd magad a mozdulatba belelazulni, akkor talán egyszerűbb. Azt tudom, hogy ez egy nehezebb mozdulat sokaknál, de nem kell, hogy tökéletes legyen, akkor sincs semmi, hogyha csak próbálgatod. Igazából befele csavarsz a karral, majd egy ilyen nagy lasszós mozdulattal törzsed fölé emeled, és arra figyelj tényleg, hogy végig a tenyered fölfele nézzen. Hogyha az könnyebb, egyébként megpróbáltad, hogy valamit ráteszel a tenyeredre, és úgy fogod egy kisebb könyvet, vagy ha van otthon esetleg jógatéglád, akkor az is segít. És itt is nyugodtan vidd bele a törzsednek a mozdulatát, hogyha az jól esik, akkor még a gerincedet is jól átmozgatod. Jó, jöhet a másik kar, felfele néz a tenyér, és befele a hónaljad fele kezded forgatni, majd kinyújtod a karodat, és magad előtt áthúzod a törzsed előtt, fejed fölött, és visszaérkezel a kiinduló helyzetbe.
következő, azok csípőkörzések lesznek egy lábon, tehát felhúzod az egyik térdedet, és szép nagy kört leírsz vele, aztán leteszed a lábad, és onnan újra emeled föl. Fölhúzod a térdet, ki is forgathatod, amikor fölhúzod a térdet, forgasd ki az alsó lábszárad, és úgy leírsz köröket. Azt is csinálhatod, hogy előről hátra körzöl, tehát előre hozod, onnan vissza, le is telted a lábfejed. Próbálj tartani az egyensúlyod, hogyha nehéz tartani az egyensúlyt, nyugodtan kapaszkodj meg a falnál. Másik láb jön. Jó? Tértkörzések jönnek, mezei tértkörzés, össze. Szorítod a két lábat, tehát szűk terpezben vagy, és körzöl a térnekkel. Jó nagy köröket próbálj, nyugodtan vidd bele a testsúlyod. Aztán egy kis térdrugózás, guggolj le, és próbálj térből, bokából így piciket rugózni. Hogyha nehéz, nyugodtan támaszkodj le tenyérrel, vagy támaszkodj meg valahol, majd próbáld meg leérinteni a térneket a talajra, és visszajönni guggolásba. Hogyha nehéz, letámasztatod a kezedet. Hogyha kicsit nagyobb kihívást keresel, akkor próbáld kéz nélkül csinálni. Ennek az a kulcsa, hogy miközben tolod előre a térdeket, a törzsöddel meg dőlj picit hátra, hogy kompenzáld így a súlypontodat. Aztán leülünk sarokülésbe, és oldalnyújtásokat fogunk csinálni. Egyik tenyérrel letámaszkodsz oldalra, a másik kart pedig hozod magad előtt, és egy nagy ívben megnyújtózol oldalra, majd lendületből jössz át a másik oldalra, és nyújtózol meg jólesően. Itt csinálhatod úgy is, hogy megemeled a csípődet, miközben megemelted hátra a karodat, vagy maradhat lenn is a csípő, illetve nem fontos sarokülésbe lenni, azt is csinálhatod, hogy föltámaszkodsz a lábújhegyekre, és így végzed a gyakorlatot. Tehát teljesen visszafeszíted a lábfejed, és úgy támaszkodsz le a lábujjakkal. Jó. A következő gyakorlatnál lejössz négykézláb, és a gerincet fogjuk átmozgatni. Tenyér legyen a váll alatt, térdek legyenek a csípő alatt, és gyere föl egy picit ilyen lefelé néző kutya pozícióba. Majd kezdj el ilyen nagyon púpos háttal, hozd előre a súlypontodat, púposítva, majd mikor előre értél, a tenyereken van az összes súlyod, akkor pedig belenyújtózol, belehomorítasz hátra, nyugodtan ragd le a térdeket. Ilyenkor olyan távolságban legyen a kar, meg a lábad, ahogy neked jól esik, és meg tudod a gerincedet mozgatni.
sarkadra is úgy is megnyújtózhatsz, jobbra-balra is tekerekhetsz, ahogy neked jól esik. Jó, majd jön az oldalra kiülés, itt 4 kézláb helyzetbe kezdesz, megemeled a térdeket, majd az egyik karodat felemeled, és arra az oldalra szépen kinyújtod az ellentétes lábadat. Tehát látod, hogy hol van ott hely, és az ellentétes lábadat kinyújtod, le is ülhetsz, ha akarsz, de ha úgy érzed, hogy nagyon sok erőd van, akkor maradsz szépen a levegőbe a fenék, majd visszajössz kiinduló helyzetbe, és így cserélgeted. Azt is csinálod, hogy kint maradsz, és a válladdal belenyomsz néhányat, megmozgatod a vállizületed, vagy hogyha nagyon elemedbe vagy, akkor ezt lehet nagyon gyorsan így ugrálva is csinálni, tehát alig, hogy visszaérsz, és már nyitsz is oldalra, levegőbe cserélsz lábat, le se rakod a térded. Jó. Egy kicsit lazítunk, összejössz ilyen gombóc helyzetbe, puposítod a hátadat, hátra gurulsz, majd mikor jössz előre, egy ilyen fél térdelős helyzetbe jössz, és tolod előre a csípődet, keresztezed a lábad, föl, googolsz félig, majd jössz vissza. Hogyha ez nehéz, akkor maradhatsz nyugodtan ennél a gurulós verziónál. Következő gyakorlathoz felállunk, kitöréseket fogunk csinálni. Megcsinálsz egy kitörést, vagy néhányat hátra, utána fölhúzod a térded, és újra visszamész kitörésbe, majd válthatsz lábat is. Kombinálhatod úgy is, hogy kicsit változatosabb legyen, vagy inkább jobban hasonlítson az élethez, hogy amikor hátralépsz kitörésbe, akkor nem mindig ugyanoda teljesen a hátad mögé teszed a lábat, hanem egy kicsit oldalra, vagy keresztbe, és onnan húzod vissza föl a térdedet. Jó, következő gyakorlatnál ugyanígy kitöréseket fogsz csinálni hátra, de most kinyitod a csípődet oldalra közben, felváltva lépsz hátra, nyitod a csípődet, és úgy teszed rá a súlyodat, hajlítod a hátul lévő térdedet. Vagy pedig itt is keresztezhetsz. Ahogy neked jól esik, nyugodtan kombináld keresztlépésekkel, hátra, vagy pedig a csípőnyitással hátra. Kicsit állj meg, tedd föl az egyik lábfejedet a combodra, és próbálj belegugolni. Hogyha nincs meg az egyensúly, nyugodtan támaszkodj egy székre. Majd gyere le még ugolásba, és egy kicsit itt is játsz a térrel, ha van helyed, nyugodtan maradj még ugolásba, és szökkenj egyik oldalról a másikra, vagy pedig ilyen még ugolásban járkálj egy kicsit magad körül, próbálj nyitni a csípődet, a térneket kifele tolni. Majd pedig ülj le megint, és gurulj hátra, púpos háttal, és innen állj föl,
Miután fölálltál, szökkenj hátra. Fekvőtámasz helyzetbe engedd le magad a talajra, újra szökkenj föl, és gurulj hátra. Gurulásból újra fölállsz, onnan hátra szökkensz fekvőtámasz helyzetbe, engedd le magad, miközben engeded le magad, aktiváld a törzsizmokat, figyelj, hogy ne a csípőd essen le, hanem szépen az egész törzsedet engedd le. Hogyha nehéz, akkor lépj hátra egyik lábbal, másik lábbal, engedd le a térdedet, és csak utána engedd le a mellkasodat. Jó. Következő gyakorlatnál állj meg egy lábon, és 1 percig ezen a lábon fogunk dolgozni, és próbálj meg mérlegállásokat végrehajtani. Emeld hátra a lábadat, feszítsd meg a farizmodat, azzal szépen megtartod a lábad, a törzsedet pedig döntöd előre. Figyelj, hogy ahogy emeled a lábadat, úgy döntsd a törzsedet előbbre, tehát a 2 együtt mozogjon. Ha a támasz lábadat enyhén behajlított térdből, akkor stabilabb leszel egyébként, és nyugodtan játszhatsz azzal, hogyha megvan a stabil mérlegállás, hogy összehúzod magad, behúzod a térdedet egy kicsit, majd újra felemelkedsz. Aztán pedig, ha ez megvolt, akkor váltott lábú kitörések jönnek, szökkenéssel. Hogyha nagyon fáradt vagy, akkor nem kell szögdelésben csinálni. Elég, hogyha csak szépen hátralépsz, visszazársz, vagy ha kell egy kis pihenő, akkor csinálj csak néhány szögdelést helyben. Lényeg, hogy maradj mozgásba. Próbálj mozogni, nem kell szünetet tartani konkrétan. Csak azt csináld, ami jól esik a testednek. Jó, rázd le kicsit a lábad, és most pedig a másik lábbal jön a mérlegállás. Megállsz stabilan, farizmodat megfeszíted, úgy emeled nyújtva a lábad, és ahogy emeled a lábad, úgy döntöd előre a törzsed. Próbálj megmaradni, ha gondolod, játszhatsz azzal, hogy csavarod a törzsödet jobbra, balra, vagy itt is összehúzhatod magad egy kicsit, behúzhatod a térdedet a másik lábad mögé, majd onnan visszaemelkedhetsz. Jó. Rázd le a lábad megint. És jön a korcsolyázás. Ez egy igazából ugrálás egyik oldalról a másikra, egyik lábról a másikra. Bár a télnek már vége, de elképzelheted, hogy korcsolyázol valahol, ugyanaz a mozdulat. Mindig a külső lábadra érkezel, onnan ugrasz el, és a másikkal már talajt fogsz. Hátul pedig lerakhatod a lábadat, hogyha stabilabban, biztonságosabban érzed magad. Ha nem, akkor nyugodtan tartsd a levegőbe. Ugorhatsz nagyobbakat, kisebbeket, ahogy a pulzusod engedi. Meg a kedved és az energiád. Jó.
lejövünk 4 kézláb helyzetbe, és mászni fogunk oldalazva. Figyelj, hogy a tenyered a vállad alatt legyen, a térdet pedig a csípőd alatt, megemeled a térdeket enyhén a levegőbe, és elkezdesz oldalazva mászni. Figyelj arra, hogy a feneked ne emelkedjen magasabbra, mint a vállad, próbáld egy vonalba tartani az egész hátadat. Hogyha nagyon kényelmetlen oldalazva menni, akkor nyugodtan válaszd azt, hogy előre-hátra mész, hogyha pedig nagyon nehéz, akkor tedd le nyugodtan a térdedet először, és úgy próbálgass csak a mászást, ettől ugyanúgy egyébként dolgoznak a törzsizmok, vagy hogyha pihenő kell, akkor is lerakhatod a térded, és úgy folytatod a mászást. Az a lényeg, hogy ne állj meg igazából. Próbálj végigmozogni. Jó, most pedig átfordulsz, és mezei, tesiórás, pókjárás, rákjárás jön. Tartsd a fenekedet alacsonyan, a mellkasodat nyisd, forgasd hátra a vállakat, az ellentétes karláb mozog. Ha kis helyed van, az se baj, az is teljesen jó, hogyha csak néhány lépést teszel meg előre-hátra. Ha pedig sok fejed van, akkor nyugodtan fedezd föl a területet, foroghatsz is magad körül, jobbra-balra, előre-hátra, mindenféle opcióban kipróbálhatod a mászást. Jó. Jön egy kis has gyakorlat, kimondottan feküdj le a hátadra, vegyél néhány mély levegőt, húzd föl a térdeket a hasadhoz, emelkedj föl hasprés pozícióba, tehát emeld meg a fejedet, tartsd fönn szépen a fejedet, és innen nyújtod ki a lábad, nyújtod ki a karod, majd összehúzod magad újra zsugorhelyzetbe. Itt figyelj a derekadra, légy szíves, próbáld a derekadat stabilan tartani, tehát csak annyira nyújtsd ki a lábadat a talaj fölé, hogy a derekad ne emelkedjen el a talajtól. Ezt úgy tudod könnyebben csinálni, hogyha nem teljesen a talaj fölé engeded a lábat, hanem egy kicsit átlósan rézsút fölfelé. Szívod, fújod a levegőt. Jó, leteszed a talpakat a talajra, leengeded a fejed, és feltolod a csípődet a magasba, és az egyik karral átlósan átnyúlsz a fejed fölött, kigördülsz a válladra, és így nyújtózol át. Ez egy ilyen könnyebb változat, hogyha pedig nagyon elemedbe vagy, akkor leteheted a 2 tenyeredet a füled mellé, megemeled szépen a csípődet, onnan pedig kinyújtod a karodat, és följössz egy kis hídba, megtartod egy picit, amennyire jól érzed, amennyire még érzed, azt utána visszaengeded magad. Ha úgy érzed, hogy ez sok, vagy nem bírod el magad, akkor maradj az egyszerűbb opciónál, hogy szépen csak átnyúlsz átlósan a karral. Az is teljesen jó. Jó, nem sokára végzünk, tarts ki. Remélem még bírod. Gyere föl terpeszülésbe, kényelmesen, ahogy neked jó. Nyújtózd meg egyik lábad fölé, másik lábad fölé, középre. Ezt így váltakoztasd. Mély levegők, ez most már a levezető rész, úgyhogy eddig kellett igazából bírni. A nagy részét végigcsináltad. Felhúzhatod a térdeket is, és úgy is hajolhatsz előre, ahogy jól esik. Próbáld a légzésedet rendezni, nagy levegőket venni, és azt ki is engedni.
egyik lábadat nyújtsd ki előre, a másikat húzd be magad mellé, és így nyújtózkodj előre. Majd lábcsere. Vagyis lábtartáscsere. Lábat nem cserélünk. Jó, gyere föl féltérdelésbe. Told előre a csípődet. Amennyire jól esik, próbáld a bokádat, vagyis a sarkadat lent tartani. Úgy tolni előre a csípődet. Majd válts lábat, lábtartást. Másik oldalon is tolod előre a csípődet. Állj föl, gyere széles terpezbe, hajolj előre, lógasd le a fejed. Képzeld azt, hogy a nyakad az olyan, mint az almának a szára a fán. Tényleg lógjon a fejed. Próbáld kilazítani a nyakadat, hogyha ez így kényelmetlen, akkor nyugodtan rogyaszd a térdedet, úgy sokkal kényelmesebb lesz. Aztán forgathatod a lábfejeket kicsit befele, úgy is nyújtózz meg középre, forgathatod utána kifele, kicsit máshogy nyújtod az alsó lábszáradat, fogod érezni, hogy milyen kis apró különbség van, hogyha máshogy állnak a lábfejek, nem teljesen előre. Aztán nyújtsd ki mindkét lábad, ilyen kitörés helyzetbe, próbáld mind a két lábadat nyújtva tartani, és hajolj előre az előlévő lábadra. Majd cseréld meg, másik lábadat helyezed hátra. Kényelmes terpesz válasz. Hát végigcsináltátok ezt a jó kis edzést, legyetek nagyon büszkék magatokra, mert ez azért nem volt könnyű, egy csomóféle feladat volt benne, mindenféle egyensúlyi helyzettel, mindenféle pulzusnövelő, szökkeléssel, ugrálással, úgyhogy remélem jól esett, és egészségetekre találkozunk legközelebb. Sziasztok!